tehát pont az elejére kíváncsi vagyok. Én is. Akkor még mielőtt elkezdjük énekelni, ugye az a fontos, hogy itt egy gisz, hogy arra kérem X-re pozícionálnod magadat. Tehát oda vedd a levegőt, ahova érkezni fogsz, és ne a pincéből kezdje, hanem már ott. És ilyenkor emelkedünk, és emelkedünk. Tisztába rakni. A nagy problémám, hogy körülbelül 2 emelettel lejjebb és nagyobb nyitással vagy, mint ami kellene, ezért nem is tudsz stillázni. Mert esélyen is stillázni, valahol itt voltál ehhez képest. Tehát amit próbáltunk összerakni, hogy magasra vesszük a levegőt és egy kicsit csíkszájba, utána már fölmehetsz giszre. Hallod a gisz? Itt marad a maszkba az egész. Csak a giszre nyithatsz egy kicsit. Mert nekem ez matt. Nem elég fényes, nem elég pozícionált. Megpróbáljuk? Bocsánat, eljátszanám, megkérem Gábort, hogy játsz el, és nagyon érdekel, hogy mi történik benne a testedben, amíg a Gábor a bevezetőt játsza. Hogy emeled föl a pozíciót addig, hogy a giszig eljussál. Egyébként ez nagyon fontos, hogy használjuk ki egy ária bevezetőjét. Hogy ki tudjuk-e használni pozícionálásra, vagy csak várunk lelazultan, és az utolsó percben valaki próbál pozíciót szerezni. Tehát ez egy annyira fantasztikusan megírt húzat, és nem tudsz rossz helyen belépni, hogyha kihasználod a zenei impulzusokat. Jó? Váltott fel, ezt választottad. Csak ott lazíthatsz le. Addig végig zárt kérlek össze a fogsorodat. Azért, mert matt. Nem elég csengő. És hallottam a skálából, hogy milyen csengő hangod van, tehát nem tudsz megvezetni vele. Jó? És nagyon szeretném, tudom, most demonstrálni fogjuk, és egy kicsit időtlenül néz ki, hogy amíg a bevezető van, hogy emelek, és itt szólalok meg. És a testem végig tónusa van. Érted? Jó? Megpróbáljuk, Gáborom. Tehát minden nagyon jó, csak közben le van feszítve a nyelved, ezért kirántja. Érzed? Egy ilyen lefelé fordulás van, mert látszik, hogy egy teknő van. Próbáljuk meg azt a részt, hogy észre van, ritmum van, ide rakod a kezedet, és csak fölötte énekel. Ez csak azt szolgálja, hogy ezt a kis első félholdacskát megtapasztaljuk. Mosolyból. Azaz. Hát ott kinyír hátul. Maradjunk előtt, csak itt a picit van. Az. Hallottátok,
hogy egy kicsit más helyre ment, hogy mennyivel könnyebben megtalálta a tetét. Most még egyszer elmegyünk előről, és kérlek szépen, hogy ezt reprodukáld, mert remek volt. Az a fajta nyitottság, teljes test, amit ugye az elején próbáltál a középmagasságba. Hova? Ennek magvas hangnak kell lenni, nem csak úgy elejteni. Még egyszer? Megcsinálod nekem, hogy lefixálod a... Mert ezekkel a vastáncos mozdulatokkal elmegy az egésznek a stabilitása. Azaz. Nem kell nyugodtan. Még egyszer. On salue. Időkímélésből nagyon genya leszek. Hogy van ez? Ezt szeretném hallani. Hogy van? Azt szeretnélek kérni, hogy zárt szájjal énekelj egészen a vízig. Hát, ennyi. Hogy ne lássam, hogy nem zárt vagy. Honnan? Ott meg a kinyithatod, jó? Nem voltam, és utána... Nem, ezt úgy kéne csinálni. Megpróbálom. Most ez is egy próbálkozás lesz. Mint hogyha ízét szeretnél elérni valami magasat. És akkor kerülsz le a földre. Egyszerűen nincs elég törekvés a testedben. Nem nyúlnak az izmaid, nem éred el a pozíciót, és utána meg már hiába. Tehát én azt látom, hogy alul pozícionált vagy lent, és utána persze, hogy felszorul, és nem lesz. Most kipróbáld ezt a kapaszkodást a kedvemért, de tényleg maximálisan, tehát olyan igazán ezek az izmok dolgozzanak, jó? Tetszett hallani a különbséget? Gyönyörű volt. Na nézzük a leggenyábbat, hogy van a végén. De nem ugyanaz. Igen. Tessék, mit csinál? Soha nem megy ez a felvenne, pedig annyira beszélő. Igazán csak ez maximum ez. És akkor fönn vagy. Tehát azért szorulsz föl, mert nem fönn kezded, hanem nősz föl. Fordítva.
Fölkezdik a legtetején, és onnan jövünk le. Nem kell nekem ez az elővezetés, a no. És mégis csináljuk azt, hogy itt vagyunk föl. A GG ugyanazt csinálja, mint mi, és utasítjuk. És próbáld összezárni a szadat, ne engedd, hogy lemenjen a GG-ből előtt. Valami beakaszt téged. Akkor csináljuk szöveget. Sőt, fogok neked egy széket kérni. És nagyon kell lesz még mert úgy kell leülni majd, hogy be kell osztani. Nehogy leesek. Legalább egy nagyot kell zúccsani a tetejére. Hogy a gravitáció levigye hátul a GG-de. Csak így egyedül. Az kéne, hogy egy picit ülünk, és egy nagyot döccenünk, totyanunk fenékkel az áll. Egy ilyet. Hogy de valha jót szól. Érzed, hogy itt van elő? Színpadra is felviszem. Nevetni fogtok, és azt hiszitek, hogy ez olyan túlzás. Tehát ilyenkor begyakoroljuk ezt. Nem kell semmit csinálni a nagy ruha alatt, csak ennyit. És a test a reflexet tudni fogja. Tehát az összes dolgot nagyba be kell, nagyon szélsőségesen. Én egyébként ilyen magas tákátokat ilyen fitness labdára pottyanva szoktam gyakoroltatni, hogy megérezzék, mi az az igazi súlytalanság, mitől fog a gége ellentétes irányba mozdulni. De ez csak akkor lehet, hogy a szélsőségesen nagyba mutatjuk. Érted? És ugyanezt a másiknál nem kell. És ugye, és a végén vissza kell állni. Jó? Fogjam a széket, szegény. Az a lényeg, hogy amikor nagy lépés van, esni kell. Hogy ne legyen, hogy a gravitáció megmutassa neked, hogy azt a szorongást, ami fölfel akarnál tuszkolni a gégédre, azt elengedje. És itt van az egész és még nem is volt jó a kezdés. Nem volt le. Tehát ez a feladatod, hogy ezt így székkel. Érzed, hogy mennyire szabad a torok? Igen. Szuper. Akkor köszönöm szívesen. Negyedikes voltam, amikor a Balettintézetbe is jelentkeztem, meg a rádió gyerekkorusába is, és mind a kettőre fölvettek. És ezt két évig tudtam csinálni, mert egyrészt a Balettintézet iszonyatosan elijesztett, mert azt láttam, hogy azért az énekesi élet az amellett tudsz mindenféle csinálni, meg nincs úgy behatárolva időben, mint egy balettosnak az élete. Egy balettos jó esetben 35-40 éves koráig tud a szakmában, a színpadon jelen lenni, utána vagy koreográfusként, vagy valami mást kell találni. Másrészt meg láttam a nagyobb lányoknak a lábát minden balett.